Az egésznek az a lényege, hogy a jelenleg meglévő 29 intézményünket 6 nagy intézménybe fogjuk össze, ami azt jelenti, hogy főigazgatóság. A másik lényege az, hogy miután a közoktatási törvény ugye lehetőséget ad a centralizációra, megpróbáltuk úgy, hogy ezekben a főigazgatóságban körülbelül 1500 és 2200 vagy 2500 közötti gyerek legyen, és a pedagógusok, illetve az ott dolgozók száma is körülbelül 200. Tehát ha úgy veszük, akkor ezek a főigazgatóságok hasonló nagyságúak lesznek, és területileg is eléggé összefolynak. Most szeretném mondani, hogy ha a főigazgatóságot megcsináljuk, akkor minden iskolának megmarad a szakmai önállósága. Tehát ha most azt mondjuk, hogy a Kovács Margitban, ugye ott elsősorban ő segíts már kimondani, hogy csinál, művészeti képzés van, kézműves képzés, megmarad. Ha van egy óvodának specialitása, megmarad. Van egy iskolának specialitása, megmarad. Tehát a szakmaiság egyértelmű, hogy megmarad. A szakmai önállóság megjelent marad. Akkor miért csináljuk az egészet? Azért csináljuk az egészet, mert a főigazgató, aki az hat főigazgató, akit most előre mondom, nem tudunk, hogy még kicsoda, ki fogjuk osztani, pályáztatni fogunk, és ha megnézitek a András által kiosztott anyagban, akkor ebben a pályázatban, pályázati bizottságban, pályázat elbírálat bizottságban nagyon sok a szakszervezettől kezdve nagyon sokan benne vannak, tehát a főigazgatókról egyelőre nem tudjuk, hogy kik, egyelőre létrehozzuk a struktúrát, és utána fogunk pályáztatni. Tehát a szakmai önállóságot mondtam, a szakmai önállóság megmaradt, de a gazdasági önállóság nem. A gazdasági önállósága a főigazgatóságnak lesz. Tehát nem, most minden iskola, minden óvoda gyakorlatilag külön gazdálkodik. Egyik jobban, másik kevésbé, ezt most ne is vitassuk, de a főigazgatóságon belül a főigazgatónak lesz munkáltatói joga, és a főigazgatóságon belül lesz önálló gazdasági tevékenység. Aki aztán, ha megnézitek azt a papírt, aki aztán úgy fogja irányítani az ő hozzá tartozó főigazgatóságot, hogy lesz egy igazgatótanács, az igazgatótanácsba a különböző intézmények delegálnak, és az igazgatótanács fogja a főigazgatónak a munkáját segíteni. Mit várunk tőle? Várjuk először is a racionálisabb gazdálkodást. Én azt szoktam mondani, hogy én október óta vagyok a Teletér felelős alprogrammester, de én sem gondoltam volna, hogy mondjuk van olyan iskolánk vagy intézményünk, ahol a státusz szerint, illetve hát a leírás szerint kettő udvari munkás van, egyébként nincs udvaruk. Tehát azért ezeket a dolgokat ki kell gyomlálni. Tehát magyar, és ezek az igazi a főigazgatóknak fognak tartozni. Racionálisan, amit előbb mondtam, én úgy gondolom, hogy sokkal jobban lehet beszerezni, akár egy most egyszerű példát mondok, Krétát vagy bármit, abban az esetben, hogyha 6 intézmény van, vagy 7 intézmény van egy főigazgatóságban belül, akkor egyszerűen összegyűjti, hogy mit kellene venni, tehát ott már lehet eredményeket elérni, és meg tudja beszélni. És a másik dolog, ami számomra, és ami nagyon tetszetős, és meg visszatérek, hogy, vagy rátérek majd arra is, hogy hol volt, ami nagyon tetszetős. Ezen az adott főigazgatóságon belül a pedagógusokkal olyan munkát kell és lehet végeztetni, ami a szakképzettségének megfelel. Ma van egy matematika tanár, de mondhatok egy magyar tanár, aki dolgozik az iskolában. De nem jött neki több óra, mint mondjuk 8 vagy 10, de érthető módon a 22 óráját ki kell dolgozni, akkor mi történik, beteszik a napközibe. Hát az én olvasatomban azért nagy luxus az, hogy egy jó matematika tanár, vagy egy jó angol tanár, vagy egy, főleg az egyszakosokról van szó, vagy jó matematika tanár, ne az óráját a szakmának az oktatásába, illetve a szaktárgy oktatásába folytassa. Tehát ez, amit én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon nagy előrelépés, most a gazdasági dolgon felül. És ez most ugrok egyet, én voltam lent Kaposváron is, és Pécsen is, személyesen. Az igaz, hogy most a főigazgató, én úgy mondtam, és hogy most a pedagógusoknak álláshelyük megmarad, az üléshelyük nem biztos. Tehát az magyarul azt jelenti, egy kicsit triviális hasonlata, hogy ő ezen a főigazgatóságon belül dolgozik. De lehet, hogy a főigazgatóságon belül lévő iskolákba mondjuk csak matematikát tanít, akkor lehet, hogy a matematikát két iskolába fogja leadni. Tehát a tanár úr sétálni fog.
És hát én pozitívan mondom, mert a másik iskolában meg jelenleg most nincs olyan szakképesítés. Tehát ez, ami számomra még megnyerő volt.